Dalai Illap életmódi rovatában egy új programsorozatot indítunk, aminek a lényege az, hogy szeretnénk olyan témaköröket felvázolni az olvasóknak, amik érdekesek lehetnek a sport, a táplálkozás, az egészséges életmód terén. Ezekhez a témakörökhöz választunk olyan szakértőket, akik az adott felvetett témának a hiteles képviselői, és reményeink szerint olyan tanácsokkal, olyan javaslatokkal fognak tudni szolgálni az olvasóknak, amiket mindenki fel tud használni. Azt gondolom, hogy a mai életben a mozgás, a táplálkozás, a kikapcsolódás nagyon fontos szereppel bír, és szeretnénk, hogyha az olvasóknak ebbe tudnánk segíteni, és reméljük, hogy ennek a cikksorozatnak a hatására egyre többen fogják választani a rendszeres testmozgást, oda fognak figyelni egy kicsit a táplálkozásukra, és megpróbálják aktívan eltölteni a szabadidejét. Végül is ez lenne ennek a sorozatnak a legfontosabb. A témaköröket próbáltuk úgy összeállítani, hogy minden korosztályt megpróbáljunk elérni ezekkel a fontos mondanivalókkal. Ezek közül kiemelnék egy-kettőt, meg fogjuk szólítani a senior korosztályt, milyen mozgás lehetőséget ajánlunk ebben a korban az embereknek. Fogunk beszélni a hobbi sportolókról, akik már egy kicsit többet szeretnének, mint hogy heti kétszer mozogjanak, le akarnak futni egy félmaraton, készülnek valamilyen versenyre, hogyan tudunk nekik segíteni. Beszélni fogunk az alternatív testmozgásokról, ami a test és a lélek összhangjában nagyon fontos. Az első témakör pedig a fiatalok, az óvodáskortól a serdülőkorig levő korosztálynak a sportolási lehetőségeiről fog szólni. A szakértő megpróbálja elmondani azokat a lehetőségeket, amiket ebben a korban a szülőknek érdemes lenne figyelembe venni a választásuk előtt. Reméljük, hogy sok segítséget tudunk nekik majd adni ebben.